Ez itt az Azt hiszed eredeti vagy sorozat, amiben megmutatom nektek, hogy a legtöbb trend, amit újnak gondolunk, valójában csak újra csomagolt történelem. És nincs is ezzel semmi baj, sőt, ez a divat szépsége. Szóval mielőtt legyintenél valami új trendi darabra, hogy úristen, ez micsoda hülyeség, már megint micsoda fura trend, nézzünk egy kicsit mögé. Mert minden fazonnak, minden trendnek van múltja, és néha ez a trend többet mond el a világról, mint bármilyen politikai beszéd. Oversize zakó vagy blézer. Van, aki imádja, van, aki meg azt mondja, hogy úgy néz ki, mintha az apád zakóját vetted volna ki a szekrényből, vagy a férjed zakóját, de hogyha azt hiszed, hogy ez csak valami új hülyeség, ami menő a TikTokon, vagy tényleg egy divattervező agymenése, akkor kapaszkodj meg, mert ezt a trendet már 100 évvel ezelőtt is hordták a legerősebb nők. És minden korszakban nagyon fontos jelentése volt. Nem divatból viselték elsősorban, hanem egyfajta üzenetként. Szia, bocs, hogy megszakítom ezt a rendkívül érdekfeszítő videót, de gondoltam, lehet, hogy először jársz itt ezen a csatornán, és így gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, amit imádok csinálni, és ezen a csatornán főként sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, ne habozz, gyorsan iratkozzál föl, mert tényleg szuper jó videókkal készülök, és nem akarsz lemaradni róla. A kis csengőcskét is nyom meg, mert ha nem teszed, akkor nem fogsz kapni értesítést az új videók feltöltéséről, és hát ez borzasztó lenne. Ezt mi nem akarjuk. Szóval nyom meg a csengőcskét is. A 30-as évek szépség ideája kristálytisztán nőies volt. Karcsú homokóra alak, finoman ívelt szemöldök, csillogó tekintet, vörös ajkak. A nők gyönyörű selyemruhákban jelentek meg a filmvászon, magas sarkuban, gyönyörű hullámos hajjal, maga a tökéletesség, és minden a férfi tekintethez igazítva. A nőiesség jelentése ebben a korszakban egyértelműen a vágy tárgya, egyfajta passzív szépség és elegancia. És ekkor jött Marlene Dietrich egy zakóban, egy nyakkendőben, egy kalapban. És azt mondta, hogy én nem a vágytárgya akarok lenni, egy önálló lény akarok lenni. Nem alany, hanem egy cselekvő személy. Az ő stílusa totálisan szembe ment mindennel, amit akkoriban nőiesnek tartottak. Ez egyfajta forradalom volt, amit szavak nélkül és szimplán szabásvonalakkal és divattal vívott. Az új stíluson a világ felhördül, de őt ez egyáltalán nem érdekli, sőt 1933-ban Párizsban le is tartóztatják férfi ruhák viseléséért. Akkoriban egy női zakó az nem stílust jelentett, hanem magát a botrányt. De Marlene pontosan ezt akarta. Nem azt akarta mondani a világnak, hogy szexi vagyok, hanem azt, hogy jelen vagyok. És ez volt az ő saját kis forradalma, egy zakóval. Híres mondása tökéletesen kifejezi azt, amit neki az öltözködés jelentett, és így szólt a mondás: én az image-nek öltözöm, nem magamnak, nem a közönségnek, nem a divatnak, és nem a férfiaknak. És ez mindent elmond, nem megfelelni akart, hanem alakítani. Nem akart a vágy tárgya lenni, hanem a tekintet tárgyát akarta tudatosan uralni. Tudta, hogy a divat az egy vizuális nyelv, és a ruhák által próbálta elmondani azt, hogy ő nem a megszokott nőtípus. Elmosta a határokat, férfi ruhákat visel, de sosem lett férfiassá. Ehelyett domináns, tekintélyes, szenvedélyes és intelligens képet akart mutatni, és mindezt egyszerre. Provokált, de nem harsányan, a stílusa egy kifinomult lázadás volt. Gyakorlatilag ő akarta megalkotni a saját narratíváját. És akkor, amikor a nők többsége csak klasszikus szerepeket játszhatott, feleséget, szép lányt, múzsát, ő egy igazi karakter lett, ruhákban, képekben és a tekintetekben. De nem csak Marlene Dietrich volt úttörő, most ugorjunk egy kicsit egészen a 80-as évekig. Itt is berobban a zakó, de most már óriás váltöméssel. És itt ez már nem csak stílus, hanem az úgynevezett power dressing korszaka. A nők egyre nagyobb számban kerülnek be irodákba, nagyobb cégekbe, vezetői pozíciókba,
És hogy ott ne olvadjanak bele a díszletbe, ne csak kávéfőzésre használják őket, hanem tényleg vegyék őket komolyan, elkezdtek ennek megfelelően öltözködni. Ez az oversize, óriás váltöméses zakó, ez azt jelentette, hogy itt vagyok, releváns vagyok, intelligens vagyok, és én is hozzá tudok tenni érdemben a dolgokhoz. Ez az öltözék egyfajta státuszszimbólum lett, nem a nőiességet hangsúlyozta, hanem sokkal inkább a hozzáértést, az intelligenciát, a jelenlétet és a kompetenciát. A 80-as évek zakója pont úgy, mint Marlene Dietrich idejében nem divat volt, hanem egyfajta válasz. Válasz arra, hogy a nőktől mindig elvárták a simulékonyságot, és ekkor jött a váltömés, a karakter, a tömeg, hogy egy nagyobb helyet foglaljanak el a térben. A test helyett az intellektus és az úgymond bármire képes vagyok hozzáálláson lett a fókusz. Nem tudom, hogy magatokra ismertetek-e, lehet, hogy már értitek, hogy hova megy ki ez a videó. Na most ugorjunk megint egy kicsit tovább a 2020-as évekbe. A zakó ismét visszatért, most egy kicsit másképp, most egy picit nagyobb, oversize-abb, egy kicsit lazább és talán kényelmesebb. Mert hogy pont ez a lényeg. Ma egy zakó lehet stílusos, kényelmes, akár gendersemleges, de mégis nagyon határozott. De vajon most is jelent valamit a zakónak az újraértelmezése és az új feltámadása? Én úgy gondolom, hogy igen. Túlságosan tökéletes képeket látunk, túl sok a filter, túl sok a tökéletes, időtlen szépség. A tökéletes testek, a mindennek is a kontúrozása, a mindennek a tökéletességre emelése, különösen a social médiában. A testünket gyakorlatilag még mindig elvárások tükrében kell bemutatni. De egy ilyen oversize zakóban gyakorlatilag nincsen push-up, nincsen kivágás, nincsen szexizés, hanem csak egy nagyon erőteljes jelenlét. És azt mondja, hogy nem kérek a tárgyasításból, ma sem. Azt mondja, hogy nem érdekel, hogy tetszem neked-e vagy sem, mert magamnak akarok tetszeni, mert egy ilyen zakóban, egy ilyen oversize zakóban nem a testet kiabál, hanem te saját magad. Te akarod megmutatni magad. Ez az oversize zakó gyakorlatilag egy válasz a tökéletes test elvárásaira, amit éppen a tökéletes testű lányok is nagyon gyakran hordanak, pontosan azért, mert azt akarják mutatni, hogy többek egy tökéletes testnél. Egy oversize zakó az minden testalkatra illik. Szóval mondhatjuk, hogy az oversize zakó az nem válogat. De hát mondhatod, hogy jó, oké, van üzenete, nagyon szép, hát keverjük még bele ezt is a divatba, még nem elég a sok hülyeséget hallani. De hát akkor is hülyén néz ki, hogyha úgy néz ki tényleg, mint hogyha az apától vagy a férjettől csortad volna el. Úgyhogy beszéljünk egy kicsit arról, hogy ha egy ilyen oversize zakót választasz, hogyan nézel ki úgy, mint hogyha nem egy árvalány lenne, akinek nem találtak rávaló méretet. Szóval van néhány trükköm, amit érdemes megfogadni, hogy egy ilyen oversize nagy, laza zakóban is csinos legyél. Szóval először is ne egy kényelmes bő zsákot válasszál, hanem egy jól szabott oversize fazont. A válvonal legyen a helyén, és legyen jó tartása az anyagnak. Hogyha felül nagyobb, akkor alul legyen egy kicsit szűkebb. Ez az egyetlen ruhadarab, amihez el tudok képzelni egy leggingset, vagy akár egy skinny jeans, egy ilyen tapadós farmert, más esetben abszolút nem. De lehet egy egyenes szárú nadrág, vagy egy testhez álló ruha is alatta. A lényeg az, hogy ellensúlyozzuk ezt a nagyon bő, laza fazont. Az alatta lévő outfitnél mindenképpen tűrd be a felső részt, és még akár egy övet is vegyél föl, mert ez nagyon szépen kihangsúlyozza a derekadat, és nem leszel egy ilyen nagy paca benne. Nagyon jól lehet játszani a textúrákkal, akár egy gyapjúzakó, vagy egy lenzakó ugye a nyárra, nagyon jól kombinálható egy finomabb csipkével, vagy akár selyemmel. A lényeg az, hogy két különböző textúrájú anyagot, hogyha egymás mellé raksz, akkor mindenképpen egy érdekes összeállítást tudsz létrehozni. Ezt úgy hívják egyébként, hogy juxtapozíció, amikor két teljesen ellentétes stílust variálunk össze.
A cipő is számít, lehet magas talpú tornacipő, vagy lófer, akár bakancs, hogyha hidegebb van, vagy akár egy platformos szandál, vagy platform papucs, ugye ezek most nagyon divatosak. A lényeg az, hogyha mondjuk egy ilyen nagyobb típusú oversize zakó van rajtad, egy bő nadrág és egy lapos talpú tornacipő, akkor ebben teljesen el fogsz veszni, úgyhogy én mindenképpen egy kicsit hangsúlyosabb, vastagabb, kicsit ilyen feltűnőbb cipővel variálnám össze. És rámehetsz a sminkre is, amikor a ruha egy kicsit maszkulinabb, egy kicsit karakteresebb, akkor rá lehet erősíteni a sminkkel, akár egy műszempillával, vagy egy piros szájjal, ezzel tudod hangsúlyozni egy picit a nőiességedet. Egyébként az is nagyon jól néz ki szerintem, hogyha akár egy övet hozzáadsz ehhez a zakóhoz, szerintem tök jó pofa, és kiemeli a derekadat, de mégis megmarad ez a picit maszkulin hatás. Én úgy gondolom, hogy a legizgalmasabb stílus az ott kezdődik, amikor ellentétek feszülnek egymásnak. Egy oversize zakó az lehet férfias, de egy szép női testen, egy piros rúzsal viselve valami egészen mássá válik. A titok a juxtapozícióban van, ugye férfias stílus, nőies részletek, amiről már korábban is beszéltem, a két teljesen ellentétes stílusnak a kombinálása. Egyenes szabás alatt nőies sziluett, egy férfiasabb, erőteljesebb anyaghoz, egy finomabb, lágyabb, nőiesebb anyagot hozzápasszintani, szintén nagyon jól néz ki. Ez az erő és az érzékenység játéka. Szóval ez a legszebb, amikor egy ilyen oversize zakóban ott van gyakorlatilag a férfi öltöny szigora, de mellette ott van a nőiesség, finomsága, látsága, esetleg egy selyemtobban, ami a bőrről suttog valamit, és tényleg hozzáadja ezt a finom, pihe-puha nőiességet. Ez az a feszültség, amikor az öltözet nem csak szép, hanem izgalmas is lesz. Szóval, hogyha legközelebb meglátsz egy ilyen oversize zakót a kirakatban, akkor ne feltétlenül azt gondolt, hogy úristen, már megint kitaláltak valami hülyeséget, hanem inkább gondolj bele, hogy ez nem csak egy divathóbort. Egy darabka történelem, egy sziluett, amivel a nők generációkon keresztül azt mondták magukról, hogy most én jövök, nem a testem a lényeg, hanem én. Természetesen nem kell, hogy oversize zakót hordj, nem is kell, hogy tetszen. A divat nem arról szól, hogy mindenkinek ugyanazt kell viselnie, hanem sokkal inkább arról, hogy miért jönnek létre ezek a trendek. Hogy megértsük, hogy miért kerülnek elő újra hasonló darabok, hogy mi van mögöttük. Egy ruhadarab lehet, hogy neked nem praktikus, vagy nem stílusos, de ettől függetlenül még értékelheted az üzenetét. Mert a divat az nem csak egy testre szabott szövet, nem csak a külsőségekről szól, hanem egy kulturális tükör, egy társadalmi válasz, egy belső állásfoglalás. És amikor ezt meglátod benne, amikor ezt megérted, akkor már nem csak a ruhát nézed, hanem magát a történetet. A divat az nem csak arról szól, hogy mit vegyél fel holnap. A divat mindig is egy személyes és társadalmi üzenet is volt egyszerre. Ez mindig is így volt. Benne van az, ahogy te magadra nézel, és az is, ahogy a társadalomhoz szólsz, az üzenet, amit el akarsz mondani magadról. Még akkor is, hogyha nem mondasz ki egyetlen szót sem. És én azt mondom, hogy érdemes így tekinteni a divatra, mert így, amikor felöltözöl, akkor nem csak ruha lesz rajtad, hanem egy egész történet. Nagyon sokan lenézik a divatot, a trendeket, a divat youtubereket, pedig én úgy gondolom, hogy a divat az a legfontosabb művészeti alkotás, amit mi kis emberek, mindennapi emberek, ami által ki tudjuk fejezni magunkat, azt, hogy mit gondolunk magunkról, illetve mit gondolunk a világról. Úgyhogy én szerintem a divatnak igenis nagyon nagy jelentősége van, egy élő kultúra, egy élő művészeti ág, amit mi magunk is tudunk alakítani. Úgyhogy érdemes így gondolnod rá, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy a te véleményedre, a te gondolataidra is, arra is kíváncsi vagyok, hogy viselsz-e oversize zakót, vagy egyáltalán bármilyen zakóféleséget, vagy férfiasabb ruhadarabot, hogy van-e olyan ruhadarab, ami valamiféle érzelmet vált ki belőled. Van, ami, nekem például vannak olyan ruhák, amit kifejezetten, mint egy ilyen páncél veszem föl, hogyha mondjuk tudom, hogy olyan szituációba kerülök, ami ad egy kis támaszt, egy kis belső
erősítést, vagy amiben éppen nagyon szexinek és nagyon nőiesnek érzem magam. Kíváncsi vagyok, hogy nektek van-e ilyen hatása a ruháitoknak, illetve az öltözeteiteknek. Nagyon szeretném, hogyha beszélgetnénk ezekről a dolgokról a kommentekben, természetesen csak normális és intelligens szinten, ahogy eddig is szoktuk. Úgyhogy írjátok meg, hogy ti hogy látjátok a divatot és a véleményeteket. Én nekem ennyi volt már a mondandóm, hamarosan érkezem a következő részével ennek a sorozatnak. Én magam úgy gondolom, hogy ez mindenképpen egy izgalmas és érdekes téma. Addig is legyetek jók, ne felejtsetek el feliratkozni, mert akkor nem látjátok a következő részét ennek a sorozatnak, úgyhogy mindenképp iratkozzatok fel. A kis csengőcske megnyomása meg életbevágó, mert hogyha nincs megnyomva a kis csengőcske, nem kapsz értesítést az új videó feltöltéséről, úgyhogy ezt se felejtsd el. Nyilvánvalóan lájkold be, hogyha tetszett ez a videó, ez nekem nagyon sokat jelent, tök jó visszajelzés. Oszd is meg, mert lehet, hogy mást is érdekel egy kicsit mélyebben a divatvilága. Egyébként meg nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!